másokat is. Ferihegyen évente 120 000 repülőgép és 8 millió utas fordul meg. A reptéren külön kommandós egység is szolgál, munkájuk javarésze a nyilvánosság elől rejtett. A Kékfény nézőiként önök lehetnek az elsők, akik beleshetnek a terrortámadások és más vészhelyzetek elhárítására szakosodott speciális reptéri zsaru kulisszatitkaiba. Mindent persze mi sem mutathatunk meg, de amit látni fognak, az legalábbis nekünk nem hétköznapi. Állam az államban, a Ferihegyi repülőtér egy zárt, különleges világ, ahol a légi kikötő biztonságát védő kommandós egységnek is speciális feladatai vannak. A fegyveres bűnözők elfogásán és terrorista merényletek meghiúsításán kívül a súlyonbevetési alosztály tagjainak pontosan kell ismerniük a repülőtér minden egyes zugát és szigorú biztonsági rendszerét, sőt még a legkülönbözőbb reptéri járműveket, mint például a guruló lépcsőt vagy éppen a tartálykocsikat is tudniuk kell irányítani, hiszen egy túszhelyzetben vagy egy terrortámadás esetén a repülőgépek környékén az elsődleges, azonnali intézkedést kívánó feladatokat nekik kell végrehajtaniuk. Ez a súlyom egyik leggyakoribb feladata, a renitens utasok megfékezése és leszállítása a repülőgép fedélzetéről. Rendetlenkedő utas van a fedélzeten, kérjük intézkedjetek. A kapitány akár már a levegőben is riaszthatja a rendőröket, és amikor a gép földet ér, a kommandósok egyből a fedélzetre léphetnek. Mint ahogy látjuk egy légijármű fedélzetén, nagyon pici a hely, nagyon kicsi az a tér, amit a rendőr használhat, így nagyon nehéz a kényszerítő eszközt alkalmazni, és mindezt úgy végrehajtani, hogy az állampolgároknak és a rendőröknek ne okozzanak sérülést. Meglepő, de legtöbbször idős emberek okoznak gondot a fedélzeten. Őket jobban megviseli egy-egy hosszabb repülőút. Az intézkedést sokszor az is nehezíti, hogy az őrjöngő utasok a különböző gyógyszerek vagy tudatmódosító szerek hatása vagy hiánya miatt sokkal jobban tűrik a fájdalmat, mint egy átlagember. A cigarettások alapjául véve, tehát akik nem tudnak rágyógyítani, akkor alapban ők nagyon felpörgetik magukat. A repülőtéri rendőri igazgatóság rendészeti szolgálatának súlyonbevetési alosztálya tavaly november 1-én alakult újjá. A repülőtéri kommandós egység azelőtt is működött, a terrorelhárító szolgálat egyik alegységeként. Most viszont teljesen önállóan végzi a munkáját, és a feladatköre is kibővült. Ennek a speciális kommandós egységnek több feladata is van, többek között a terrorcselekménnyel veszélyeztetett légijárművek fegyveres biztosítása, továbbá a renitens utasok kezelése, akik veszélyeztetik a repülés biztonságát, fegyveres körzött személyek elfogása, és minden olyan feladat, amely speciális rendőri képzettséget igényel. A terrorcselekménnyel fenyegetett légijárművek fegyveres biztosítása a kommandó napi rendszeres feladata. Most éppen egy izraeli légitársaság nyílt rendőri fegyveres biztosítását láttuk. 1985-ben a római és a svájci repülőtéren egyszerre indítottak támadást palesztin terroristák az izraeli légitársaság kirendeltségei ellen. A támadók mindkét helyen kézigránátokat dobtak az utasok felé, majd tüzet nyitottak rájuk. A római merényletben 16 embert lőttek le, és 99-et sebesítettek meg. A svájci reptéren 3 utas halt meg, 39-en pedig, köztük néhány magyar állampolgár, megsérültek. Az 1985-ös merényletek óta minden izraeli járatot az egész világon, így Budapesten is gépfegyveres kommandósok őriznek. A súlyonbevetési egység tagjai a golyóálló mellényből, különböző fegyverekből és egyéb kiegészítő eszközökből álló 23 kilós felszereléssel a terminálban az utasfelvételi pultnál járőröznek, és minden gyanús mozgásra figyelnek. A repülőgépet is folyamatosan őrzik a kommandósok, de mellettük több hagyományos rendőri egység és az izraeli biztonsági szervek fegyveresei is a helyszínen vannak. A két ország titkosszolgái és rendőrei minden folyamatot ellenőriznek, az üzemanyag feltöltéstől a csomagok bepakolásán keresztül a gép felszállásáig. A súlyom kommandósai egy különleges, kifejezetten a repülőtéri feladatokra tervezett járművel is védik a veszélyeztetett járatokat. Egy 762 mm-es géppuska, PKT elektromos oltású géppuska van beépítve a toronyba.
korszerű szerkezetről beszélünk, éjjellátóval, nagy teljesítményű lámpákkal van ellátva. A mozgatható toronyba szerelt géppuska nem csak a merénylők ellen hatásos, hanem magát a repülőgépet is meg tudja állítani még felszállás előtt. Ezt arra tervezték, a repülőgépet repülésképtelenné tudja tenni. A régi szabályzat szerint ez arról szólt, hogy a repülőgépnek a hátsó mozgássítlát kellett úgymond megsemmisíteni, vagy üzemképtelenné. Erre akkor lehet szükség, ha a terroristák már a felszállás előtt elfoglalták a gépet és túlszokat ejtettek. A sólyom kommandósai a repülőtér minden négyzetméterét ismerik, élethű gyakorlatokkal készítik fel őket arra, hogy egy váratlan fegyveres támadás esetén bárhol akcióba tudjanak lépni. Most azt a cselekményt modelleztük le, amikor egy utas biztonsági ellenőrzésre jelentkezik, valami jogelleneset szeretne elkövetni, ezért a táskájában van egy fegyver. Álljon be! Álljon félre! Központ a járőrnek. Egy fegyveres személyben rohant a pihenőhelységben. Ezt a biztonsági ellenőrzés felfedi, ekkor pánikba esik az utas, és berohan egy helységbe, ahol elzárkózik a külvilágtól. Azonnal induljatok a vegyes közben a utas biztonsági szobájába, mert egy fegyveres személy berohant és bezárkózott. Gyerünk! Megkapja a bevetési csoport a riasztást, ők készenléti szolgálatban vannak ekkor fölöltöznek, fölveszik a védőfelszereléseket, és amilyen gyorsan lehet, eljutnak a repülőtér azon területére, ahol a cselekmény történt. A sólyom egy 5 fős csoporttal indul a támadó elfogására. Az egység többi tagja a helyszínt zárja le, és biztosítja egy külső támadással szemben. Minden egyes végrehajtott saját száma, és az ujjaimmal jelzem, hogy hányas számú kollégámat végül is hova irányítom. Hogyha esetleg egymásnak háttalálunk, ugyanis biztosításban vagyunk, akkor például a lábunkat összeakasszuk, és az egy jel. A helységben beatomunk az egymás biztosításával, ugyanis más veszélyforrások is vannak, mint például a sarkok, az ajtó mögötti területek, ezeket elsődlegesen át kell ellenőrizni. A magánál lőfegyver, szúróvágó eszköz. Nincs. 1991. december 23-án a repülőtér közvetlen közelében a 4-es úton az Oroszországból Izraelbe kivándorlók buszát akarta felrobbantani a Vörös Hadsereg frakció nevű német terrorszervezet. Az autóbuszt elől és hátul egyaránt rendőrautó kísérte. A robbanás pár másodperccel a busz elhaladása után következett be. A hátsó rendőrautó kiégett, a benne ülő 2 rendőr súlyosan megsérült. A sólyom most a repülőtér ellen irányuló külső támadás megfékezését gyakorolja. Információnk volt arról, hogy fegyveres veszélyes bűnözők érkeznek a repülőtér területére. Ezt meg kell akadályoznunk, illetve el kell fognunk. Ez itt végleges elfogás kapcsán történik, ugyanis nem engedhetjük meg azt, hogy a csarnok területére bejussanak. A gépkocsival közeledő fegyveresek elfogásához legalább 3 autó kell. Az ilyen akciókat az alosztály tagjai aprólékosan begyakorolták. Mindenki pontosan tudja, hogy egy éles helyzetben hogyan állítsa meg a menekülő autót, és hogyan biztosítsa a helyszínt. Az 1-es, 2-es gépjármű ütés parancsra kikerülje a célos autót, körbezárja, a 3-as teljesen rászorít, közben a rendőrök kiszállnak az autóból, biztosítják a bent lévő személyeket, ekkor megtörténik a gépjárművel való kiszedés, teljes ruházat átvizsgálás, illetve gépjármű átvizsgálás történik ezután. Az elfogás helyszínének kiválasztásánál fontos szempont, hogy minél kevesebb esélye legyen a támadóknak a menekülésre, így legalább az egyik oldalról védett, zárt helyet kell keresni. A sólyom bevetési alosztály tagjai közül többen korábban más kommandós egységnél szolgáltak.
Az újoncok egy hónapos alapképzés után válhattak a csapat teljes jogú tagjává. Nem csak fizikai, hanem alapos pszichológiai vizsgálatokon is átestek. Az alosztály tagjai a terrorveszéllyel fenyegetett járatok napi biztosítása mellett hetente 16 órát a közelharc és taktikai lövészet gyakorlásával töltenek. A csoportból szinte mindenki űzött vagy űz jelenleg is valamilyen küzdősportot. A képzés és gyakorlás másik fontos eleme a lövészet. A reptéri kommandósoknak kétfajta fegyverük van. Az egyik az izraeli sorozatlövő gépfegyver, az Uzi. A kisméretű, könnyű géppisztoly hatalmas tűzerővel rendelkezik. Egy másodperc alatt 32 lövést lehet leadni vele. Emellett egy modern és megbízható pisztolyuk is van a kommandósoknak, ezzel precízebb, közeli lövéseket tudnak leadni. Igen, sokrétű a mi lőkiképzésünk. Ez áll a gyors pontos lövésekből, a mozgásból való gyors lövésekből, a fegyverek kezeléséből, ennek váltásából, fegyverváltásokból, és ugye rá van helyezve legfőképpen az egymás figyelésére, kommunikációra és mindenféle épületre, harcra használt taktikára, illetve technikára. Minden reptéri kommandós rémálma, hogy egyszer egy utasokkal zsúfolt terminálban kell majd ártalmatlanítaniuk egy fegyveres támadót. Most egy olyan akciót látunk, amikor a repülőtérre egy fegyveres személy érkezik, akinek a fegyverét kiszúrja a járőr, majd ezt a CCTV kamerarendszeren keresztül azonosítják. Az egész repülőtér be van kamerázva. A több száz biztonsági kamera képét a rendőrség figyeli a nap 24 órájában. Ezzel a rendszerrel akár még egy nyitva hagyott táskába is belenézhetnek a rendőrök. Járőr 1-es monitor 100-as kém? Maradjatok távol, de menjetek be és tartsátok szemmel, mert egy fegyver van a táskájában. Úton vannak a bevetési járőrök. Minden esetben úgy kell a helyszín biztosítását megszervezni, hogy az állampolgárok és a rendőrök a legnagyobb biztonságban legyenek az akció végrehajtása alatt. Tehát minél messzebbre kell a civil résztvevőket, mozgásukat korlátozni. A Ferihegyi repülőtér 3500 hektáros területén évente több mint 8 millió utas és több mint 120 000 repülőgép fordul meg. A sólyombevetési alosztály tagjainak egy ilyen hatalmas területű és hatalmas forgalmú, kiemelt biztonsági kockázatú objektumban kell felkészülniük arra, hogy az előbb látott támadások és rendkívüli események bármelyikét bármikor meg tudják oldani. A Kékfényben Miki Attila riportját látták. És most jöjjön, ami fontos, de kimaradt, az elmúlt hét top ügyei röviden. Előzetes letartóztatásba helyezték a Kiskunhalasi pszichiátriai otthon egyik ápolóját, egy másikat pedig házi őrizetbe vettek. Szemérem elleni erőszakkal és testi sértéssel gyanúsítják őket. Februárban tett feljelentést két kollégájuk, mert állítólag fajtalankodtak a betegekkel. Akkor a minisztériumi vizsgálat ezt nem igazolta. Újabb letartóztatások is várhatóak az ügyben. FBI toplistás bűnözőt fogtak a rendőrök. A több éve keresett 56 éves pedofil férfi angol tanárként dolgozott egy jó nevű budai iskolában. Tanítványai buktatták le az amerikai bűnözőt, az interneten az FBI honlapján ismerték fel tanárukat. A rendőrök még vizsgálják, hogy a férfi Magyarországon követette el bűncselekményeket. Nem jogerősen 3 év 10 hónap börtönre ítélte Kőbánya volt MSZP-s alpolgármesterét a fővárosi bíróság. Kaszabcsövett vesztegetés miatt ítélték el, és a 17 millió forintos kenőpénz visszafizetésére is kötelezték. A bíróság szerint az MSZP-s politikus a kőbányai vagyonkezelő igazgatósági elnökeként elérte, hogy el nem végzett felújítások után benyújtott számlákat fizessen ki az önkormányzat. Sikasztás gyanúja miatt előállították Monok polgármesterét. Szepessy Zsolt, aki az Összefogáspárt elnöke, a gyanú szerint leasingelte autóját, de nem fizette a részleteket. Ezért a cég szerződést bontott. Szepessy Zsolt azonban a felszólítás ellenére sem adta vissza a kocsit. A rendőrök nem hajlandóak közölni, hogy kit gyanúsítanak a miskolci paneltűz miatt. Gondatlanságból elkövetett, több ember halálát okozó közveszélyokozás miatt indult nyomozás, mert a tavaly augusztusi tragédiában egy anya és 2 gyermeke halt meg.
Óvizsaru program indul a fővárosban. A Fejér megyében már működő ötlet alapján a budapesti óvodákban is rendőrök foglalkoznak majd a nagycsoportosokkal, hogy megtanítsák nekik, hogy mit tegyenek, ha bajba kerülnek. A programban az óvónők is részt vesznek, és a szülőket is szeretnék bevonni. A tervek szerint a jövőben minden kerületben lesz majd óvizsaru. 5 embert vádol Marián Kozma meggyilkolásával és a sportolók 2 csapattársa ellen életveszélyt okozó támadással a Veszprém megyei főügyészség. Összesen 27 ember ellen emeltek vádat, ebből 25-en ott voltak a veszprémi bárban. Ők kezdeményezték a verekedést, 2-en később a szökésben segítettek, őket bűnpártolással vádolják. A többieket a bárban okozott botrány miatt garázdaság vádjával állítják bíróság elé. A tárgyalás várhatóan szeptemberben kezdődik, különleges biztonsági intézkedések mellett. Korrupciós hálózat működhetett a Honvédelmi Minisztérium cégeinél, állítja a Magyar Nemzet a botrányba keveredett tisztek kihallgatási jegyzőkönyvei alapján. A lap szerint a beszerzéseket elnyerő magáncégek a valós árnál 6-10%-kal többet kértek, ezt a pénzt pedig borítékokban adták vissza a bűnszövetségben levő döntéshozóknak. A gyanúsítottak között van a Honvédelmi Minisztérium védelemgazdasági főosztályának jelenlegi és volt vezetője, a főosztályvezető helyettese, valamint a szaktárca tulajdonában álló Kurrusz Zrt. Vezérigazgatója is. A vallomások szerint a katonai vezetők éttermekben, parkolókban és minisztériumi irodákban osztották a kenőpénzeket. A Honvédelmi Minisztérium szerint a kihallgatási jegyzőkönyvek jogellenesen kerültek a laphoz. Egy-egy év felfüggesztett fogházbüntetése ítélte a pécsi ítélőtábla a fertőzött kultvíz miatt nitrát mérgezésben meghalt Lotárdi csecsemő édesanyját és az egyik nagymamát. A 6 hónapos kisbaba 2008-ban halt meg a Baranya megyei településen, annak ellenére, hogy a védőnő többször figyelmeztette a családot. A víz még felnőttekre is veszélyes. És egy friss hír a végére. Adásunk elején Györfi Pál, az Országos Mentőszolgálat szóvivője elmondta, hogy nagyjából adásunk kezdetekor indultak a mentők Csepelre. Arra a hírre, hogy Csepelen egy 10 emeletes bérházból kiesett egy fiatalember. A helyszínre érve azt tapasztalták, hogy már nem él. Egy 20 éves fiú volt, az nem élte túl a zuhanást. Annyi biztos, hogy nem ott lakott, ahol holtan találták, és nem lehet tudni, hogy kilökték vagy kiugrott. A rendőrség megkezdte a nyomozást. Ennyi fért a Kékfénybe 2010 16. hetében. A jövő héten Olajos Gergő számít a figyelmükre. Én köszönöm, hogy velünk tartottak, minden jót, viszontlátásra!